Igen, érdekes kijelentéseket tett Alexander Čeferin, szlovén UEFA elnök szülőhazájában egy nagyszabású sportüzleti és marketing konferencián a BL jövőjéről, a Superliga elleni küzdelmeiről, az új kupasorozat indulásáról és a Nemzetek Ligája hatalmas sikeréről. Éles Dénes marketing szakértővel elemezzük a részleteket, aki ott volt ezen a bizonyos konferencián Portorosban. Szia, jó reggelt! Jó reggelt! Hát 5 kijelentés a szlovén UEFA elnök Alexander Čeferintől. Nyilatkozott a Nemzeti Sport munkatársának is Portorosban, meg hát az előadásában beszélt ezekről a dolgokról, érdemes elemezni ezeket. Kezdjük. Mi túlszabályozottak, régi módiak vagyunk, de még mindig mi vagyunk Európa, a futball pedig a kontinens kiemelkedő iparága. Az európai futball bevételi szempontból 4-szer nagyobb, mint a világfutball, ami azt jelenti, hogy az UEFA innen nézve 4-szer akkora, mint a FIFA. És hogyha ezt nézzük, akkor ennek nyilván a mozdonya az a Bajnokok Ligája. Mekkora növekedési potenciál van még a BL-ben szerinted, hogyha üzleti kiaknázás szempontjából nézzük, akkor hol tartunk? A BL talán most egy ilyen 60%-on, 65%-on pöröghet, hogyha a teljesítményét próbáljuk nézni, és a potenciál a világ piacában van, az amerikaiban, a dél-amerikaiban, az észak-amerikaiban és az ázsiaiban. Viszont a növekedéshez azt gondolom, hogy hozzájuk közelebb kell vinni a BL-t, és ennek nem biztos, hogy az európai szurkolók örülni fognak. Amikor azt mondod, hogy közelebb vinni hozzájuk a BL-t, akkor ez 2 dolgot jelentett. Az egyik az, hogy fizikailag kell közelebb vinni hozzájuk, tehát mérkőzéseket kell ott rendezni, és a másik az, hogy azoknak a piacoknak az igényeihez kell valamennyire szabni azt, amit futballnak nevezünk, és itt bizony jelentős eltérések vannak, ha belegondolunk abba, hogy amire Čeferin is utal egyébként, hogy ő például egy NFL döntőt un. Európaiként a koncert tetszik neki a szünetben. Igen, azért azt gondolom, hogy ez egy kicsit furcsa. Tehát egy ilyen markáns vélemény, ez talán egy kicsit inkább fricska, mert van mit tanulni a Super Bowlból, a sport rendezvény szervezéséről és az egész körítésről, a szurkolói kiszolgálásról. Ez egy másik téma. De az ázsiai piachoz, ahogy mondtad, fizikailag is közelebb kell vinni, meccseket kell odavinni, és időben ez az időzónák miatt is közelebb vinni. Igen. Igen, tehát ha maradnak a mostani idősávban a mérkőzések, akkor azt gondolom, hogy a nagy áttörés nem tud elérni egyik irányban sem, mert valljuk be, rossz időben vannak ezek egyszerűen. Tehát annyira messze van Ázsia döntő többsége, vagy piacokat jelenti, India, Kína, stb., hogy ezt nem tudja az ember normális európai időben nekik Dénes, akkor mit gondolsz, hogyha mondjuk a BL-t képzeljük el olyan 100% körüli üzleti kihasználtsággal dolgozni, de mondjuk legyen az csak 90, akkor azt jelenti, hogy mondjuk a csoportmérkőzésekből, vagy az egyenes kieséses szakaszból bizonyos mérkőzések már ázsiai helyszíneken vannak? El kéne mozdítani. Tehát én azt gondolom, hogy az áttöréshez el kéne mozdítani. A másik szegmens ugye a digitális jelenlét, a digitalizáció, ez lehet még egy kulcsmomentum. Igen, erről egyébként Čeferin is beszélt, hogy ő a digitalizációt a legnagyobb kihívásnak látja, tehát ilyen szempontból persze rácsodálkozik, meg provokál az amerikai piaccal, NBA, NFL-lel, de azért is majd jóval előrébb jár, mint Európa. Milyen globális módszerekkel erősíthető a BL üzlet tovább digitális szempontból szerinted? Digitális szempontból egyébként nincs olyan nagy lemaradás. Pont ezen a konferencián lehetett jól látni, hogy ahol ezt a történetet komolyan veszik, és nem feltétlenül büdzsé szinten, hanem stratégiailag beleépítik az egész klub kommunikációba. Például ilyen a Róma, az ő képviselőjük volt jelen a konferencián. De amerikai szakemberről van szó. Brit Liverpooli úriember, az amerikai tulajdonosnál Bostonban foglal helyet, és onnan nézi, onnan figyeli, olyan szemmel nézi ezt az egészet. Ugye Róma nagyon dobott az angol Twitterjével, ez egy ilyen világhírű sztori, lehet mennyire laza, mennyire érdekes, rengetegen követik, akik egyébként soha nem is figyelik a Rómát, de nagyon szeretik ezt a kommunikációt. Ilyen és ehhez hasonló stratégiai lépések kellenének akár egy liga irányából is, mint például a BL. Tehát ugye az UEFA-nak egy kicsit ebben liga szinten kellene felzárkóznia. Értelek, mondasz, ez nem csak pénz, hanem ez
ez tartalom, innováció, Szemlélet. stílus, szemlélet, Igen. valamilyen érzetnek az eladása, tehát hogy gondolkodni kell rajta, és jó dolgokat kell kitalálni, ami érdekli az embereket. A BL egyébként egy nagyon erős márka, tehát az egészet az UEFA még 25 évvel ezelőtt nagyon komolyan felépítette, csak frissíteni kellene rajta. Menjünk tovább. Az UEFA végrehajtó bizottsága néhány héten belül dönt a kiírás végleges formájáról. Nem titok, hogy 32 csapatot szeretnénk a BL-ben, további 32-t az Európa Ligában, és 32-t a harmadik sorozatban. Lesz harmadik sorozat. Itt beszélgetünk Orosz Pállal, aki itt az előkészítő bizottságban részt vesz, és nagyon sok ellenérvet fogalmazott meg, de hát ő maga sem gondolja, hogy ne lenne. Lesz, eldöntötték. Azt tapasztaltuk, hogy Európában szerte több nemzetközi meccset szeretnének játszani a csapatok. Az üzleti megfontolás egyszerű, a klubok sokkal érdekesebbek és értékesebbek, ha nem csak a saját kis piacokon tudják megmutatni magukat. A BL elit ligává alakul, a kis csapatok kiszorításával tudja ezt elérni Ceferin, és akkor az a válasz, hogy viszont nekik is kell adni valamit? Ceferin döntéskényszerben van. A nagy klubok törekvései az irányba, hogy egy saját ligát csináljanak, ez gyakorlatilag tagadhatatlan. Még az a bizonyos szuperliga, egy zárt rendszerű amerikai rendszerű liga lenne, amilyen a kosárlabdában van az Euroliga például. Abszolút. Ezt kell elkerülnie a Ceferinnek. Ceferinnek ezt el kell kerülnie. Erre fel is esküdött, itt mondta, hogy amíg ő elnök lesz, ezt ígérhet, hogy el akarja kerülni. Igen. De akkor valamit ígérnie kell. Igen. Na most tehát ez az elitista megoldás, ami viszont azt gondolom, hogy tényleg nagyon rosszul érinti a magyar csapatokat, érintheti a magyar csapatokat, és egyáltalán a közép-európai, dél-kelet-európai régiót, mert valóban megszűnhet az átjárás az osztályok között, és ez így a motivációt, és az egésznek egyébként a pénzügyi logikáját is tönkreteheti. Tehát nem tud olyan bevételt generálni egy kis csapat, amit szerintem most Ceferin, ha nem is konkrétan, de a mondatai között ígér, hogy jobban jártok, jól jártok, nemzetközi meccsek, teltház. Nem biztos, hogy teltházat tud vonzani egy C kategóriás, mert bocsánat, kupasorozat. Dénes, beszéljünk világosan, arról van szó, hogy Ceferin ajánlata az, hogy ne csináljatok szuperligát, a BL-t azzá fogjuk nektek tenni. Bizonyos értelemben, és ezért úgy mozdítjuk el és úgy alakítjuk át az európai klubstruktúrát, hogy abban ezt az erőbesorolást és a kasztokat azokat merevebbé tesszük, és ez nektek egy majdhogy nem szuperligát és zárt rendszerű bajnokságot fog eredményezni. Erről van szó. Így van, és így gyakorlatilag a bevételek nagysága nagyon érdekes, tehát én a premizálásra leszek kíváncsi, hiszen azért, ahogy ő is elmondta egyébként a konferencián, hogy az a pénz, amit most egy Bajnokok Ligája csoportkör jelent egy csapatnak, egy kis csapatnak nagyon sokat jelent. Ez 15 millió euró. Az rengeteg pénz, tehát az többszöröse egy éves költségvetésnek, például a mi régiónkban. Na most ez gyakorlatilag, ez megszűnik, ez a cél, ez megszűnik létezni. Most is nagyon nehéz volt, tehát 6 csapat közé beverekedni magát az embernek 5 playoff körön keresztül, az egy nagyon komoly feladat. Na most gyakorlatilag még sorolból, igen. Kerülhet. És viszont azt látjuk, amire te utaltál, hogy lehet csinálni egymás közötti ilyen divíziórendszerű, tulajdonképpen, mint ahogy a Nemzetek Ligája és amit egy nagy sikernek nevez sorozatokat, de például, hogyha mondjuk ránézünk a Vidi mostani Európa Liga szereplésre, nyilvánvalóan az embereket azért kimagaslóan leginkább a Chelsea játéka érdekli. Abszolút. A jegyeladásokból, nézettségben, igen, minden. Ennek a lebonyolítási rendszerek, és valamilyen akár régiós szisztéma alapján érdekesek ezek a párharcok. Gondoljunk akár egy szlovák, román, magyar, szerb párosításra, ami mondjuk megéli a tavaszi ötletei, amit ő szintén nagyon mereven elzárkózik, és egy európai futball elleni merényletként fogja fel, szeparatista törekvésként fogja föl. Nyilván ennek az oka, hogy ha üzletileg az a veszély áll fönt, hogy ez nem az ő struktúráin belül jön létre, igaz, hanem egy ellenüzleti vállalkozásként. Ugyanígy életképes, így van, életképes lehet akár egy közép-európai liga tavasszal. Nyilván nagyon nehéz a játéknapokat megtalálni, de talán a BL-lel szinkronba lehetne hozni, tehát ez szerintem egy nagyon jó ötlet, de ez csak akkor fog megvalósulni szerintem, hogyha ők szervezik, tehát hogyha ez az UEFA égisze alatt valósul meg, különben minden követ meg fog mozgatni. a dolognak.
A pénz diktál, és ugye ennek látjuk a kényszerpályáit, ebből lehet a maximumot kihozni a kisebb csapatoknak. Nézzük a Nemzetek Ligáját végül. A Nemzetek Ligája hatalmas siker lett, még annál is nagyobb, mint amire számítottunk. És hát az a kérdés, hogy miért lehet sikeres a Nemzetek Ligája? Tehát ez a divízió típusú beosztás, ez vajon válogatott szinten, a menetrendbe beillesztve, ellentétben azzal a kétségekkel, amit a kluboknál, a harmadik számú kupasorozatnál mondunk, ez viszont jól tud működni? Igen, mert ez egy olyan mérkőzés típust, a barátságos vagy felkészülési mérkőzés típust cserélte le, aminél igazából csak jobb van. Ezt az úgynevezett barátságos vagy felkészülési mérkőzés. Igen, ugye tét nélkül, talán csak a presztízs vagy a a világ listán lévő helyezés miatt, ugye a pontok, koeficiensek miatt lehetett ez érdekes, de őszintén szóval nagyon sokszor érdektelnek voltak ezek a meccsek. Egy példát itt a konferenciáról tudok pont hozni, hogy az egyik angol vagy brit kollega említette, hogy mekkora különbség volt az előző selejtező sorozat előtti barátságos, meg a mostani mérkőzésük között, 2-ször annyi néző volt a Wembleybe. Tehát ezt nem kell magyarázni, és ez szerencsére mindenütt így volt. De azt gondolom, hogy egy jó dolog, és azért jó dolog, mert a Nemzetek Ligájában viszont megvalósul az osztályok közötti lépkedés. Ugye mi ebből most rosszul jöttünk ki, de nem sok hiányzott. Ha nyerünk egy mérkőzést, akkor már sokkal jobban jöttünk volna ki belőle, és ennyi múlik, és nincsenek beragadva, nem lehetnek beragadva a csapatok az adott szegmensbe. Végül azt mondd meg, Dénes, hogy szerinted azzal az üzleti alapú iránnyal, ami felé Ceferin a klub sorozatokat és az UEFA vezetés a klub sorozatokat próbálja vinni éppen a szuperligától való félelem miatt, középtávon, időtávon, 10 év múlva ez hogyan formálhatja át ezt az egész klub futball térképet Európában? Lemaradásra ítéltettünk? Tegnap gondolkoztam ezen a dolgon, és nekem az az érzésem, hogy aki most elért egy státuszt, az nagy valószínűséggel annak a környékén megmarad. És azért ez nem túl sportszerű, valljuk be. Tehát, hogyha egy középcsapatnak most sikerült megragadnia, és felső középcsapatnak válnia, megragadnia a BL-ben vagy az EL-ben, általában ott van, a nagyobb bajnokságoknak általában az első harmadában végez, akkor esélye van egy olyan klubnak a tagjává lenni, ahova szerintem 5 év múlva, 6 év múlva, 10 év múlva már nagyon nehéz lesz bekerülni. Az ajtók záródnak. Hát meglátjuk, tanulságos volt. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm.